Hi, my name is László Kós and I'm the Ex-Wife TV show stunt coordinator. Because we're gonna do very exciting and very dangerous scenes, that's why I'm here. Just check it out. Hát a kaszkadőr szakértő felel minden olyan akciójelenetért, ami egy kicsit ugye kaszkadőr jelenlétét igényli a veszélyessége miatt. Én jelölöm ki a szereplők dublőrét, ami ugye azt jelenti, hogy a színészhez legjobban hasonlító és az adott feladatra leginkább alkalmas kaszkadőrt én jelölöm ki. Ilyen produkciókban általában én állítom össze magát a jelenetet is, természetesen a rendezővel való megbeszélések után. Én szoktam csinálni previzeket, úgynevezett previzeket, az azt jelenti, hogy a próbát nem csak úgy hajtjuk végre, hogy mindenki lepróbálja az adott dolgát, hanem én fölveszem azokkal a kameraszögekkel és képkivágásokkal, amit szintén egyeztettem a rendezővel és az operatőrrel. Ilyen formán próbálom megkönnyíteni az ő munkájukat vagy dolgukat. És hát én próbálom kitalálni úgy, hogy mindenki épségben és egészségben maradjon a forgatás végéig. Ebben a produkcióban van egy nagyon jó biciklis gázolás, tehát autóval elütünk egy biciklist. Akkor tervbe volt véve az elején nagyon jól egy autós karambol, illetve van még egy verekedés a karakterek között. Tehát mindenképpen próbát kell tartani ezekről a jelenetekről. Kimentünk a Tököli reptérre, ahol bőségesen rendelkezésünkre állt hely és idő, és hát elkezdtük a karakter dublőrével ezt a bizonyos jelenetet, illetve ugyanezen a napon csináltuk meg az autózáshoz is az előkészületeket. Ez pedig úgy történt, hogy bójával kijelöltük pontosan azt az útszakaszt, ami az adott helyszínen ugye lemértünk, és próbáltuk teljesen ugyanazokat a körülményeket modellezni, amennyire lehetett, és ott begyakoroltuk pár autó részvételével azt a jelenetet, amire végül sor került a forgatáson. Az egyik karakter biciklizik, természetesen nem figyel oda, és jön egy autó, ami nem elütti, hanem megáll a biciklis előtt, és a biciklis nekiesik, és átesik az autón. Tehát, hogy ez nem egy ilyen klasszikus, nagyon durva elütés, hiszen a jelenet eredménye az, hogy életben marad az a karakter, aki biciklizik, és kisebb sérülésekkel megúszta, tehát igazából a végeredményhez kellett igazítanunk magát az akciójelenetet, és akkor ez a konszenzus született, hogy legyen egy ilyen karambol, hogy az autó igazából behajt a biciklis elé, aki neki hajt, és átesve a bicikli kormányán és az autó motorász tetején úgy átesik az autó túloldalára, ami szerintem nagyon jól fog mutatni majd. Ezt egy old school style-ban nyomjuk, ezt próbáltuk le, megvan az autójele, megvan a biciklis jele, megvan, hogy pontosan ki milyen gyorsan közlekedik, és akkor az adott helyszínen ezt végrehajtjuk. Van arról szó, amennyire én tudom, hogy lesz egy ilyen kompozit shot, tehát azt is fogjuk csinálni, hogy lesz egy nagyon drága autó, amihez nem lehetett hozzányúlnunk értelemszerűen, nem törhetjük össze, ezért lesz az autónak is egy dublőre, nem csak a karakternek, és itt természetesen össze kell fényképezni a VFX-nek, de meg fogjuk csinálni magát az akciót, csak nem az eredeti autóval, hanem egy duplikált autóval, és később a VFX fogja összetenni a két képet. Az autós jelenet az történik, az egy éjszakai jelenet, hogy megy egy nagyobb terepjáró, aki mellé fölzárkózik egy kisebb autó. Itt a két karakter, aki részt vesz ebben a jelenetben, ők természetesen ismerik egymást, van köztük egy konfliktus, ami úgy mutatkozik meg majd a jelenetben, hogy a nagyobb autó megpróbálja leszorítani a kisebbet, de fordítva sül el ez a helyzet, mert a nagyobb autó sofőrje mellett ül valaki, aki ezt megakadályozza, és átrántja az autót a szembejövő sávba, ahol elkerülendő a frontális ütközést, ez a nagyobb SUV csinál egy manővert, és innentől kezdve van egy nagy ütközés, egy nagy karambol jelenet, amit nem látunk, hanem fény és ilyen sound design-nal fogják megoldani. Azt kell elképzelni, hogy két karakter közt egy nagyon valósághű, nagyon realisztikus
verekedés fog történni. Ezt úgy oldjuk meg, hogy egyrészt tudtunk próbálni a színészekkel egy napot. Ez nagyon jól sikerült, nagyon lelkesek voltak és ügyesek voltak. Plusz azon a napon lesznek dublőrök, mert van egy olyan momentum, amit azért nagyon gyakorlott, és hogy mondjam, olyan emberre kell bízni, aki már sok ilyet csinált, és megfelelően fel van készülve fizikailag és mentálisan erre. A mentális alatt azt értem, hogy nagyon sokszor kell megcsinálni, ugye nem biztos, hogy elsőre megvan, mindig ugyanazt kell csinálni, mindig pontosan ugyanazt kell csinálni, hogy elkerüljük a sérülés veszélyt. És hogyha valaki nem elég tapasztalt, akkor nyilván az elején nagyon oda teszi magát, ebből az is adódhat, hogy már az elején könnyedén megsérül, viszont lehet, hogy az 5.-6. ték az már fele annyira se lesz jó, mint az első, mert védi magát, már fáj neki ott, tehát hogy én olyan embereket jelöltem ki, akik ebben nagyon tapasztaltak, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ha sokszor ismételjük, akkor is nagyon jól fog kinézni. És a színészeket pedig addig használjuk, ameddig csak lehetséges. Ugye ez az én feladatom megítélni, hogy mi az a pont, amit még ők meg tudnak csinálni, és mi az, ami már túl veszélyes. Ez nagyon sokszor változik, mert ugyanúgy, ahogy egy dialógot átírnak menet közben, ugyanúgy egy mozdulatot is könnyedén ugye változtatunk. Úgyhogy ezért kell ott lenni egy kaszkadőr szakértőnek az adott napon, az adott jelenetnél, hogyha bármi változás van, akkor arra tudjunk reagálni. Az autós már megvan, azt fölvettük 2 éjszaka alatt, és a biciklis az egy nap lesz felvéve, igen, plusz még lesz ugye egy verekedés, az szintén két éjszaka, mert abban nagyon sok színészet van, tehát hogy maga nem maga a verekedés ilyen hosszú, vagy ennyire masszív, hanem ugye nagyon sok dialóg van közben, és ezért el van osztva 2 éjszakára. Én nagyon szeretem ezt a csapatot, nagyon családias és baráti a hangulat, ami nekem nagyon fontos, hogy figyelnek arra, amit kérek, nem kell küzdenem minden egyes dologért, elfogadják a szakmai véleményemet, és ilyen formában nagyon jól tudunk együttműködni. Ezért nagyon hálás vagyok.